Szeretnélek titeket arra inspirálni, hogy ti is kövessétek az álmaitokat, és foglalkozzatok valami olyannal, ami igazán boldoggá tesz titeket. Az 3,5 év alatt összegyűjtött kis tapasztalataimat, meg trükkjeimet, tippjeimet próbálom majd nektek úgy előadni és elmondani, hogy közben igyekszem a saját életemből vett példákkal is mindezeket alátámasztani. De hogy ki is vagyok én, Barát Mix Levente vagyok, ez a mix az idő, vagy az évek alatt ragadt rám, egyébként még a vendéglátásból, talán ez az egyetlen dolog, amit így a vendéglátásból megtartottam. Szabadúszó filmesként dolgozom, illetve túrákat is vezetek, eddig Európában randalíroztam főként, januártól viszont Dél-Kelet-Ázsiát is igyekszem bevenni, úgyhogy hál' Istennek a munkámmal rengeteg utazás jár, és természetesen ezeken az utakon filmezek is, de a filmezésről tegnap beszéltem, ma inkább arról, hogy is jutottam el oda, illetve hát azért blogot is vezetek, ott inkább hasonló témában, mint amiről itt majd beszélni is fogok. A megvilágosodás. Van egy fotóm arról a pillanatról, amikor úgymond megvilágosodtam, és rájöttem, hogy mit kell nekem tennem az életben. Hát ez az egész hercehurca, hogy az életem megváltozott, és ahogy elkezdődött ez a változás, az mint oly sokatok életében biztos, nekem is egy szakítással kezdődött a változás, és hát olyannyira padlóra kerültem, hogy sokat szenvedtem nagyon, és anyukám már nem bírta tovább nézni, úgyhogy addig győzködött, amíg elráncigált egy nyaralásra, megfűzött, hogy menjünk el együtt nyaralni, és hát nekem olyan vagány anyukám van, hogy az összes programra, amit ott ki lehetett próbálni, mindenre befizettünk, a quad-túrától kezdve a delfinnel úszáson keresztül a vízi vidámparkok felfedezésén át, egészen a Jeep Safariig, ahol ez a kép készült, és egy ugyanolyan jeepbe ültünk mi is, onnan készült a kép, körülöttem az emberek úgy ültek ott, ahogy abban a jeepben is, és azt se tudták, mibe kapaszkodjanak. Én meg a plató tetején álltam, egy kézzel kapaszkodtam, a másikkal fotókat készítettem, például ezt, és akkor villant be, hogy ahol mások már sikítoznak, meg remegnek, meg félnek, az nekem az igazán komfortos közeg. Úgyhogy ez adott egy akkora löketet, hogy még este, amikor a szállodába visszaértünk, én egyből leültem a laptop elé, és elkezdtem kutatni, hogy mivel is szeretnék foglalkozni, vagy mi lehetne az a dolog, ahol én ezzel foglalkozhatnék, hogy valami ilyeneket kelljen csinálnom, extrém túrázás, valami mindenképpen ezt kell nekem. Ezt éreztem már akkor is, úgyhogy egy hosszas kutatómunka vette kezdetét, hogy és mint válthatnám valóra az álmaimat. És hát az álmaimnak egy fontos összetevője a következő kisfilmben, amit most bejátszok nektek, lesz összefoglalva, majd utána kifejtem, hogy is gondolom én ezt. Sajnos nem találtam meg magyar felirattal, csak angol nyelven, ezért előre is elnézést kérek azoktól, akik esetleg nem értik. A legvégén az előadásnak ajánlok majd pár könyvet, meg olvasnivalót, videót is, és ott ki lesz emelve ez is, hogy esetleg rá tudjatok keresni otthon, hogyha valakit érdekel. Meg lehet találni angol vagy magyar felirattal is, csak nekem nem sikerült, úgyhogy nézzük a filmet. Nos, hát remélem azért a legtöbben értettétek, de így egy mondatba összefoglalva a lényeget, ugye ha az életünk legnagyobb részét úgyis munkával kell töltenünk, akkor miért ne csináljunk valami olyat, amit legalább élvezünk is. Hát én erre építettem fel az életemet, és most már hál' Istennek tényleg szinte csak olyan dolgokkal kell foglalkoznom, amiket imádok csinálni. És hogy is lehet szerintem ezt elérni. Ugye az első dolog, mivel foglalkoznál, ha a pénz nem számítana? Hát tekintve, hogy egy utazós fesztiválon vagyunk, valószínűleg itt a terem 90%-a utazni szeretne. A másik fontos dolog, amit ebből ki kéne találnotok, már hogy magatokból, hogy miben vagytok jók. Én gyerekkoromban is már mutatkoztak arra jelek, hogy lehet, hogy nekem az a fotózás dolog jó volna. Nem azért, mert nem tudom, kisgyerekkoromban a pályázatokat nyertem, egyszerűen csak nagyon akartam fotózni. Csak amikor én kisgyerek voltam, akkor még nem volt digitális technika, csak filmes. És hát a szüleimnek sajnos nem volt elég pénze, hogy vegyenek nekem egy gépet, meg még finanszírozzák a nem tudom, heti 10 tekercs
filmet, amit még ellövök, meg az anyagokat, stb. Mindegy, a lényeg az, hogy nem lett belőle semmi. Aztán gimnáziumban is jelentkeztem a fotó-videó alkotókörre, ahova meg a tanár nem vett be, mert hogy renitens hülye futballista vagyok, semmi keresnivalóm ott. Aztán amikor lett pénzem, az első keresetemből vettem egy kamerát, és elkezdtem rengeteget fotózni, és nagyon-nagyon élveztem. Aztán később a már említett lány miatt én ezt eléggé elkoptattam, ezt a hobbimat, de ez nem is olyan lényeges. A harmadik dolog a lényeges, hogy azt, amit igazán szeretnél csinálni az életben, illetve azt, amiben jó vagy, azt hogyan tudod összekötni. Mert ha ez a kettő sikerül, megtalálni azt, amit igazán szeretsz, és azt, amit igazán jó vagy, akkor nem lesz sok gondod az életben, legalábbis a boldogság tekintetében. Egy pár korábbi projektemnek a fotóit meg szeretném nektek mutatni, hogy bemutassam azt egy pár szóval, hogy épült fel az én kis karrierem. Amint látjátok, piszkos munkát is vállalok. Ezt azért raktam be, ezt a két fotót, mert talán azt gondolom jobb bemutatja azt, hogy mennyire szeretem én ezt csinálni, mármint a filmezést, amivel én foglalkozom. Nem érdekel, hogyha sáros leszek, ha kell, akkor lehasalok a rally autó elé a sárba, hogy elkészüljön az a felvétel, amire utána az emberek csettintenek, mert én ezt imádom csinálni. Ez majd így többször emlegettem, mert szerintem ez nagyon-nagyon fontos, ha nem a legfontosabb. A karrierem elején az Outdoor Inhales kis csapatával forgattunk nagyon sokat. Itt ez a figura én vagyok, még a kezdeti időkben, amikor egy GoPro-t felszereltem egy ilyen ecset hosszabbító kis bigyókára, és azzal kameráztam, hogy sikerüljön egy érdekesebb felvételt csinálni. Ez azért volt nagyon fontos, pont ez a felvétel, nem bocsánat, az egy későbbi alkalom. Ezt a forgatást, amikor megvágtam, felraktam a videót a YouTube-ra, és megtalálta egy német srác. És írt nekem, hogy látta a videónkat, és hogy fog jönni majd Magyarországra, és ő egy kamerastabilizátort fejleszt, és nagyon szeretné, hogyha mi egy ilyen highline-ozós alkalmat akkorra szerveznénk, amikor ő is ott van, mert ő szeretne eljönni filmezni. Eljött, nagyon-nagyon jó felvételeket csinált, én abból a felvételhalmazból csináltam egy filmet, amit aztán elküldtem a Barakának, ahol a mai napig filmezek és dolgozom, mint túravezető, és tulajdonképpen azzal a filmmel kerültem be oda. Tehát egy látszólag semmiből jött ember hozzásegített ahhoz engem, hogy bekerüljek az állómunkámba. Úgyhogy ezt van, aki lehet, hogy szerencsének könyvelni el, én nem nagyon hiszek a szerencsébe, vagy ha úgy is hívjuk, az valami olyan dolog, amiért meg kell dolgozni. És hogyha mindent megtesztek az álmaitok érdekében, akkor meg fogjátok kapni a kellő segítséget ahhoz, hogy a következő lépcsőt is megléphessétek. Remélem nem bánjátok, ha még egy videót bejátszok, azt a filmet, amit a srácnak a felvételeiből készítettem. Van két snitt, amikor majd belóg ez a cucc, egy ilyen hosszú horgászboton lóg egy kis fekete paca a képen. Na az lesz az a szerkezet, amivel a srác a videókat rögzítette, vagy felvételeket. Csak úgy zárójelben megjegyezném, hogy a sárga jackis srác, aki szintén a szenvedélyének él, és túrázik, meg hegyet mászik, és ezt a sportot űzi, amit highline-nak hívnak, ő tartja a világrekordot magasság tekintetében. A Himalájában tavaly vagy tavaly előtt nyáron voltak highline-ozni, 5500 valahány méteren feszítették ki ezt a hevedert, és ott ment keresztül egy 50 méter hosszú ilyen hevederen. Na és hát ezzel a filmmel én bekerültem a Barakához, ahol azóta is dolgozom, túravezetőként és filmesként is egyaránt. Először a filmeket csináltam, aztán egyszer valahonnan kiesett egy túravezető, és megkérdezték, hogy lenne kedvem beugrósként megcsinálni, és persze igen mondtam, és tavaly decemberben, tehát kicsit kevesebb, mint egy évvel ezelőtt már felmondtam a munkahelyemen. Én korábban vendéglátóztam, és most már csak a hobbiaimnak élek, ha szabad így fogalmaznom. Filmeket csinálok, túrákat vezetek, meg néha blogolgatok. Aztán ugye a Barakával, bocsánat, csak akkor a képekről egy pár szót, az a bal felső az Majorkán készült, ez itt a jobb felső Provence-ban, a jobb alsó az Izlandon,
a vulkánkitöréshez pedig idén nyáron a Strombolin sikerült lefotóznom. Sajnos ez a legjobb felvétel, amit sikerült készítenem, de szerencsére a szemeimmel lefotóztam. És hát sokat utaztam és készítettem a filmeket, úgyhogy így elkezdett így menni a kis hírem, meg az ismerősök megosztogatták a videóimat, úgyhogy egyéb felkéréseket is elkezdtem kapni. Például a Moto24, ők egy motorbérbeadó kölcsönző cég. Itt éppen nekik forgatunk egy filmet, sose motorozzatok így létszi. Én külön engedéllyel csinálhattam ezt, én állítottam ki magamnak ezt az engedélyt. Persze nem mindig vannak ilyen izgalmas munkáim, vagy inkább voltak, mert most már igyekszem azért viszonylag olyan munkákat csak elvállalni, amik tényleg élvezettel töltenek el, vagy élvezetet nyújtanak. De a következő dolog, még nem mutatom meg a képet, hanem inkább felvezetem ezzel a sztorival. Egy rendezvényen, egy pro bono maratonon filmeztem, ahol csináltam néhány interjút, és az egyik interjú alanyjal elkezdtünk beszélgetni, és ugye szóba, vagy hát a filmezésről beszélgettünk, és akkor mondtam neki, hogy azért engem inkább így az extrém dolgok érdekelnek, mint sem az ilyen rendezvények, vagy éppen esküvők fotózása, filmezése. És akkor így egyszer csak így belevágott, hogy ja, és sielni tudsz? Mondom, persze. És lenne kedved a Havazinban operatőrködni? Ha valaki nem tudná, a Havazin az egy sielős műsor az RTL Klubon, úgyhogy egy ilyen tök bagatel, számomra érdektelen előadás vagy rendezvény filmezése közben szereztem egy olyan kontaktot, amivel a Havazinba bekerültem operatőrnek, hogy sieljek, meg filmezzek, és még fizessenek is érte. Úgyhogy eléggé jó belenyúltam ebbe is. Itt éppen Feróval pózolunk, azt hiszem Bad Kleinkirchenben. Úgyhogy ez is látszólag szerencse, én szerintem nem az, mert ehhez is be kellett vállalnom azt, ami ráadásul ingyen meló volt, azt zárójelben megjegyzem. Ez csak úgy érdekességképpen, hogy nem csak a levegőből beszélek, ez azoknak a cégeknek a logói, akikkel együtt dolgoztam eddig. És akkor a következő dolog ugye, visszakanyarodván oda, ahol én abba hagytam, hogyha megtaláltátok, hogy kik vagytok, és azt is megtaláltátok, hogy mibe vagytok jó, akkor szerintem érdemes egy tervet összeállítani. Én ezt így egy papíron csináltam, mert vizuális vagyok, nem elég átgondoljam, vagy diktafonnal fölvegyem, hanem inkább leírtam egy papírra, alulra azt, hogy éppen most hol vagyok. Az eredeti papíron kicsit csúnyább szavak szerepeltek, mert azt az életet annyira nem szerettem, csak azt most ide nem akartam leírni. És a plat tetejére felírtam, hogy hova szeretnék eljutni. Szeretnék szabadúszó filmes lenni, olyan passzív jövedelmekkel, hogy ne kelljen abból éljek, amit megrendelnek tőlem filmeket, hanem csinálhassam a filmjeimet szabadon, és abból különböző módokon valahogy csináljak pénzt, mint például ugye a YouTube reklámok bevételének a jutalékával, osztalékával, illetve természetesen van több ötletem is, de azokat nem árulom el, hogy lenyúljátok. Nem, csak nem akarlak titeket vele untatni. És akkor elkezdtem kitalálni, hogy mik azok a lépcsőfokok, vagy azok az ilyen részcélok, amiket nekem el kell ahhoz érni, hogy oda a tetőre, vagy a csúcsra följussak. Hát az első természetesen egy kamera volt, úgyhogy vettem egy GoPro-t és elkezdtem vele játszani. És mivel nagyon élveztem, ezért tovább gondoltam a dolgot, hogy jó, akkor megyek még tovább. Ugye föltöltöttem az első filmemet, elmentem valamilyen rendezvényre, ja igen, egy ilyen föld alatti mountain bike versenyt filmezni, és hát azt gondoltam, hogy úristen, de jó filmet csináltam, föltöltöm a YouTube-ra, és akkor mindenki engem fog nézni. Hát ha 15 megnézésig jutottam az első nap, akkor lehet, hogy sokat mondok. Úgyhogy rájöttem, hogy ez még nekem nem elég, kell még tapasztalat, meg gyakorlás, ami ugye az ingyen munkával egyenlő általában. Úgyhogy jelentkeztem a lehető legtöbb helyre, minden extrém sportversenyre és eseményre, befizettem magamnak egy rafting túrát, csak azért, hogy elmehessek filmezni oda. Mindent megragadtam, amit csak lehetett, és hát elkezdtem fejlődni. Így jutottam el a következő lépcsőhöz, hogy valami ilyen projektekbe már bele tudtam kapcsolódni filmesként. Ugye az előbb említett Audio Rinhilshez, a highline-ozó srácokhoz itt tudok vissza csatolni. Ugye velük kezdtem el dolgozni, vagy hát dolgozni, kijártunk a természetbe, hogy jól érezzük magunkat, én meg lefilmeztem mindezt.
úgyhogy annyira nem volt sarnyarú sorsom, de legalább fejlődtem tovább. És ahogy azt szintén láttátok korábban, ebből már egy munka is összejött, és a Barakánál elkezdtem dolgozni. Hozzáteszem azt is, hogy abból a szempontból is volt egy kis szerencsém, hogy szerencsére a munkaadóim, bocsánat a szóismétlésére, elnézést, még az én fülemet is bántotta, de hogy a munkaadóim voltak annyira jó fejek, hogy tolerálták azt, hogy évente 5-6 útra elmegyek filmezni, és nem csesztettek emiatt. Nyilván emiatt, amikor otthon voltam, akkor kellett is többet dolgozni, de azt gondolom, hogy megérte. A munka pedig hozta a felkéréseket, amiket szintén már az előbb így karcolgattam. A Motocampet azért írtam ide, az tök érdekes történet. Az első Járatlan Utakon Fesztiválon én beültem egy előadásra, amit egy projektmotorozás címmel tartott Gyurgyó barátom, akit azóta már barátomnak nevezek. És hát ő neki több projektjében is részt vettem, mint filmes. A Motocamp az egy magyarországi első motoros kempingnek az elnevezése, és rajta keresztül jöttek ugye ezek a motoros munkák elsősorban, mint a Moto24 is. A Havazinról tettem említést, a Magyar Természetjáró Szövetséget jelenti az MTS, nekik is dolgoztam, az például ilyen barakás kontakt, hogy volt barakás kollégám, lett az MTS-nek az igazgatója, és akkor hívott engem filmezni. A szálak mindig összeérnek egyébként. És akkor a passzív jövedelem. Ezt azért emeltem ki zölddel, mert ez az utolsó lépcső, hogy elérjem a végcélomat, legalábbis a közeljövőbeni végcélomat, mert természetesen, ha az meg lesz, akkor majd tűzök ki új célokat, illetve most már mondhatom, hogy tűzünk, mert nem vagyok egyedül. De a lényeg, hogy megyünk tovább, hogy is lehet mindazt elérni, amiről eddig hablatyoltam. Valakinek van ötlete, hogy ez mit akar itt ábrázolni? Nagyjából jó helyen kapizsgálsz, de pont ez az, amit én szeretnék elkerülni, mert én szerintem sokkal jobb, hogyha az ember így megy. Mert sokkal hamarabb el lehet jutni. Ehhez kell a céltudatosság, és ehhez kell a tervezés. Hogyha tegnap beszélgettem a másik előadásom után egy lánnyal, aki pont abban a helyzetben van, hogy több dolog is értekli, de még nem igazán döntött el, hogy mi is legyen. Na, én neki pont azt mondtam, hogy ő így fog menni. És hogy ne. Inkább üljön le, gondolja át, találja ki, és tűzzön ki egy célt. Mert ha van egy cél, akkor nem így fog menni, hanem akkor tud így menni. És hogyha megvan a célotok, akkor gyorsan el tudtok jutni odáig. Cél nélkül az ember csak kóvályog össze-vissza. Nekem annak idején az apukámmal nagyon-nagyon sok vitám volt. Ő mindig arra próbált engem terelgetni, hogy ne álmodozzak, meg tűzzek ki nagy célokat, mert akkor sok csalódás fog érni, inkább csak ilyen kis picike kis célokat tűzzek ki, mert azokat könnyű elérni, és ha elérem, akkor milyen jó lesz, és majd sikerélményem lesz. Én meg erre mindig azzal kontráztam, hogy de ha nagy célokat tűzök ki, akkor ha csak a felét érem is el, már messzebb jutottam, mint a kis célokkal. Hát azóta rájöttem, hogy az igazság kettőnk között van, ahogy az általában lenni szokott. Szerintem a legjobb módszer, hogyha kitűzitek azt a nagy célt, igazán lehet nagyot álmodni, annyi közhely, mindenféle ilyen Facebook fotókon ezt puffogtatják ezeket a közhelyeket, de ezek a közhelyek azért vannak, mert hogy tényleg így vannak. Szerintem igenis lehet nagyot álmodni, most már az én példám ezt kezdi is bizonyítani. Félszemmel a nagy célon kell tartani a tekinteteket, és a kis célokra koncentrálni igazán. És nem baj, hogyha nem látjátok a nagy célig az összes részcélt, mert soha nem lesz ez így. Sőt, elárulom, hogy még a nagy cél is fog néha-néha egy kicsit módosulni, de amíg az első részcélt, amit tudtok, eléritek, addigra látni fogjátok a következőt. És amikor a következőt elértétek, látni fogjátok az azutánit. Ennyi. Működni fog, és mindig hozni fogja az élet azokat a lehetőségeket, ahogy nekem a német srácot, aki készítette a felvételeket, vagy ez a havazinos hölgy, ahogy találkoztam vele, azok mindig segítettek abban, hogy tovább gördítsem az életemet. És hogy egy kicsit hagyjalak titeket szusszanni, mert már mindjárt kiköpöm a tüdőmet, meg sok infót nyomtam rátok. Megint egy kis filmet szeretnék nektek bejátszani. Ez nagyjából a legjobb film, amit eddig csináltam, szerintem, így ez a high level most.
Vettem azóta egy új kamerát, úgyhogy most már tudok még jobbat is, de erre azért viszonylag büszke vagyok. Egy srácról készítettem, akit ajánlok esetleg figyelmetekbe, hogyha az ilyen motorozást kedvelitek, mert ő azt hiszem 5. vagy 6. hazánk fia, aki motorral a Dakarra fog menni. Neki készítettünk egy ilyen kis image filmet. Emlékeztek a képre, amin tiszta sár voltam, kék pólóba? Na, itt készült az egyik kép. Kemény munka következő képkockának a címe, mert hogyha megtaláltátok az irányotokat, hogy merre szeretnétek menni, és megvan a tervetek is, hogy éritek el a célotokat, akkor ez következik. Szerintem ez a legjobb rész egyébként, amikor már tényleg dolgozni lehet valamin. És hát ez az én kis mondásom, hogy ha az átlagnál többre vágysz, akkor többet is kell tenned. Ez nem túl kecsegtető, de azt gondolom, hogy így van. És ott a legalsó dolog a szabadidő, az ehhez kapcsolódik szorosan, mert az egyik fontos dolog, amit az én életemmel kapcsolatban szeretnék elmondani nektek, az az, hogy én a szabadidőmben csináltam mindazt, amiről itt most beszélek. Tehát a főállásom mellett változtattam meg az életemet, nem kellett fölmondanom meg, nem tudom milyen vakmerő dolgokat csinálni. Persze lehet, hogy valakinek inkább ez válik be, hogyha megvan a kényszer, hogy változtasson. Én szépen a szabadidőmet szántam rá arra, hogy amikor végeztem a munkával délután 4-kor, 5-kor, akkor hazamentem, egy órát pihentem, és a szabadidőm további részét arra szántam, hogy az első néhány hétben rengeteg kutatást végeztem, majd rengeteg tutoriált néztem, tanultam vágni, aztán később meg a vágásra szántam ezt a szabadidőt, mondjuk heti 6-szor, 7-szer. Tehát elég kemény volt ilyen szempontból ez az időszak, viszont nem véletlen van az se odaírva, hogy ez a legjobb rész, mert imádtam minden percét. Amikor fölmondtam a munkahelyemen, akkor eléggé csodálkoztak az emberek, mert addig így mesélgettem a dolgaimról, meg hogy mit szeretnék, de mindenki csak így legyintett, hogy mert ugye nem látták azt, hogy amikor én elmentem onnan, akkor hazamentem és dolgoztam. Amikor ők buliztak hétvégén, akkor én otthon voltam és dolgoztam. Nem mondom, hogy kicsit antiszocializálódtam ebben az időszakban, jó volt utána, most már így normalizálódott az életem, újra emberek közé menni néha, de bevállaltam. És azért van ott az a kérdés, hogy mégsem ez a legjobb rész, mert hogyha úgy érzitek, hogy nem ez a legjobb rész, akkor lehet, hogy mégse találtátok meg azt, ami nektek való. Ezt meg azért tudom mondani, mert nekem azért volt pár ilyen vakvágány, akartam én lenni programozó, meg nem is tudom még, sportriporter, meg egy csomó minden más is, de aztán valamiért mindegyiket feladtam. Úgyhogy azok voltak a mégsem dolgok. Ha meg azt érzed, hogy de, akkor jó helyen jársz, és akkor érdemes nagyon-nagyon sok energiát belefektetni a dologba. Elszántság is sok fog kelleni, mert azért bevallom, hogy amikor 8 óra munka után az ember hazaér, akkor néha könnyebb lenne, nem tudom, csak leülni a PlayStation elé, vagy bekapcsolni a tévét, vagy bármi ilyesmit csinálni. De ha van elszántságotok, akkor elveszitek magatokat, hogy dolgozzatok, és egy néhány hét alatt, amikor mondjuk még némi sikerélmény is jön, akkor így elkezditek ezt megszeretni, meg szokássá válik, és akkor meg már így a munka végén azt várjátok, hogy jaj, érjek már haza, hogy azzal foglalkozhassak, amivel szeretnék. Szóval keményen kell dolgozni, de megéri. A többi rajtatok múlik. Kell hozzá jó adag kitartás, hiszen eleinte kutatás, meg kevés sikerélmény lesz a napjaitok része, de valahol magatokban szerintem érezni fogjátok, hogy ez az, amivel foglalkozni szeretnétek. Én legalábbis így voltam vele, főleg ugye az én szakmám ilyen szempontból jó, mert a kutatás jó nagy része azt is jelentette, hogy GoPro-s videókat nézegettem a YouTube-on, hogy mit, hogyan csinálnak, aztán megnéztem a tutoriálokat, hogy mindezeket hogy lehet megoldani, úgyhogy nem volt annyira unalmas, és jó eséllyel nyilván ti is szeretni fogjátok azt, amit ti imádtok csinálni. Én nekem van olyan ismerősöm, akinek az óriás szenvedélye a varrás, van olyan barátom, aki kamionsofőr szeretett volna lenni, mondjuk ő ezt nem valósította meg sajnos, de hogy mindenkinek más az útja, ezért ez az előadásom címe is, mindenkinek megvan a sajátja. Ettől szép az élet, hogy ennyire különbözőek vagyunk, és azt gondolom, hogy mindenki megtalálhatja a saját útját, és még ha bármennyire is furcsának tűnhet az, amit ti kedveltek, mások számára furcsa, biztos, hogy vannak olyanok, akik meg imádnák, majd a végén erről így egy pár
szóban teszek még említést. Igen, és amit elmondtam, hogy sose ad fel, az univerzum majd segít. Ha pozitívan álltok a dolgokhoz, én hiszek a vonzás törvényében, és ha pozitívan álltok a dolgokhoz, meg beleadtok mindent, és szenvedéllyel dolgoztok, akkor jönni fognak ezek a kis apró kis segítségek, amiket én már említettem, amiket bizonyos emberek szerencsének hívnak, vagy igazából mindegy, mert ez csak egy szó, hívhatjuk szerencsének, de jönni fognak ezek a kis segítségek. Sokszor olyankor, vagy sőt, inkább úgy mondom, legtöbbször olyankor jönnek ezek, amikor már nem is számítotok rá. Aztán egyszer csak hoppá, valaki rátok ír a Facebookon, vagy megcsörren a telefon, stb. Felállni, mert hogy nem szabad feladni, de sok pofon jöhet, amit egyébként valószínűleg nem is fogtok annyira pofonnak megélni. Én inkább ilyen akadályoknak szoktam ezeket a dolgokat tekinteni, nehézségeknek, megoldandó feladatoknak. És igazából ezekben az a legjobb, hogy minden egyes megoldott feladat közelebb visz a célotokhoz. Az meg azért úgy elég jó érzés, amikor valamit megoldasz, és tudod, hogy megint egyel közelebb vagy a célodhoz. És aztán, ha ezeken a nehézségeken túllendültök, és lassan a hobbitok a munkátokká válik, akkor örömöt fogtok benne lelni minden nap. Én imádok foglalkozni ezekkel a kis dolgokkal, amiket én csinálok. Hát a forgatásokról ne beszéljünk, amikor elutazhatok a világ különböző tájaira, most mondjuk Tájföldre, majd meg Malajziára. Hát mint egy kisgyerek tudok tapsikolni ilyenkor, hogy hurrá mehetek, és el tudjátok képzelni, hogy rohangálszok a kamerával, amikor egy új helyen vagyok. Tényleg, mint egy kisgyerek, amikor a játékboltba beszabadul, sorról sorra megyek, és azt se tudom, mit vegyek fel. Az második Provence utamnál volt az, hogy 10 napos az út, 8. napon átnéztem a felvételeket, rákattintottam, hogy mennyit vettem fel, 70 gigát. Irtózatos mennyiségű anyagom volt, és akkor úgy döntöttem, hogy jó, akkor ebből már ki tudok hozni 3 filmet is, ha kell, most egy picit nyaralok én is. Másnap reggel a túravezető kollégával leültünk egy kávézóba, hogy akkor most már nyaralok. 2 percig bírtam, elkezdett játszani egy utcazenész, és már nyúltam is a kameráért. Úgyhogy én nekem az az öröm, hogyha ezzel foglalkozhatok. És hogyha ez így megvan nálatok, akkor elkezdtek ezen nagyon-nagyon sokat pörögni, hiszen szeretitek ezt a dolgot, egyfolytában ezen fog járni az agyatok. Én konkrétan, amikor telente tömegközlekedést használok, és zenét hallgatok mondjuk a trollin, akkor amit hallgatok, ahhoz vágom a szememmel a filmet. Akkor is azon pörgök, hogy milyen filmet vágnék abból a képanyagból, ami éppen előttem van, arra a zenére, ami a fülemben szól. Lehet, hogy egy kicsit rákattantam erre a dologra, de remélem, hogy nektek is van, amire így rá tudtok kattanni. És ha valamire így rá vagytok kattanva, akkor abban nagyon-nagyon gyorsan fogtok tudni fejlődni. És ha gyorsan fejlődtök, akkor nagyon hamar jók is lesztek benne. És ha valamiben jó vagy, akkor azt meg is fizetik. És innentől kezdve elértünk oda, hogy bármi is legyen az, amivel ti szerettek foglalkozni, bármilyen nyakateker dolognak tűnik, jók lesztek benne, és ha valaki valamiben jó, akkor csak meg kell találni azt a piacot, ahol ő érvényesülhet, és meg fogják fizetni. És ma már bármivel lehet pénzt keresni. Az internet segítségével bármilyen piacot, bármire meg lehet találni a piacot. Meg is mutatom, hogy mire gondolok. Gyűjtöttem egy pár munkát a netről, golflabda felhozó, vagy pizzafutár búvár. Valaki esetleg? Egész jól megfizetik. Képzeljétek el, hogy megy a csávó, van nála egy zsák, kisétál a golfpályán a tavakra, vagy tavakhoz, és lemerül és összegyűjtögeti a golflabdákat. Nagyon érdekelt, hogy lehet valaki pizzafutár búvár, nem bírtam elképzelni, hogy. Hát ugye vannak ma már víz alatti szállodák, vagy ilyen nem feltétlen szállodák recepcióval, meg így a klasszik szálloda, de hogy egy kis zúg, ahova le lehet vonulni, és oda tudsz pizzát rendelni. Kis vízálló bőröntbe leviszi neked a pizzát a pizzafutár búvár. De van dezodor illatoló munka is, aki természetesen nem csak a dezodorokat illatolja, hanem azt, hogy az milyen hatással van előtte, utána. Órabeállító, ez nem tűnik olyan bonyolult dolognak, hiszen az óráját mindenki be tudja maga is állítani, de a toronyórákat már nem olyan egyszerű, mint a karórákat, és azt is valakinek meg kell csinálnia.
Hát a boros üvegforgató az azért nem egyszerű, amikor bemész egy pincébe, ahol van 10 000 üveg bor, és azt így át kell forgatni. Olvastam, hogy 40 000 forgatás is összejöhet egy nap. Az azért egy kicsit monoton lenne nekem, de biztos van, aki azt is élvezi. Gondolom, lányok, a nászúr-tesztelést azt szívesen csinálnátok azért, mert hogy van ilyen munka is. És hát a vízicsúszda tesztelést meg én is szívesen csinálnám, mondjuk egy nyáron keresztül. Úgyhogy nagyon-nagyon érdekesek ezek, és nagyon-nagyon érdekes lehet az is, amit ti szerettek. Csak meg kell találnatok az utat, hogy azért valaki fizessen nektek. Viszont szerintem nagyon-nagyon fontos, hogy ne innen közelítsétek meg. Tehát ne úgy közelítsétek meg ezt a kérdéskört, hogy mi az, amivel ti pénzt szeretnétek keresni. Ne azt keressétek, amivel pénzt lehet keresni, hanem azt keressétek, hogy mit szerettek csinálni. És majd az élet fogja hozni, hogy fogtok tudni azzal pénzt keresni. Ahogy abban a videóban az angol nyelvűben volt, ugye nem a pénz, vagy nem a számlákra kell a pénz. Ha valaki dolgozik egy átlag munkahelyen a gyárban, akkor mit csinál? A fölösleges, idézőjelben fölösleges félretett pénzét mondjuk a hobbijára költi. Valamennyit keres, ami megmarad a hobbijára költi. Viszont hogyha a hobbiával keresi a pénzt, akkor nem számít onnantól kezdve, hogy mennyit keres, hiszen a hobbiját csinálja, amire egyébként költene. És akkor a maradék szabadidőben meg lehet mondjuk pihenni, vagy a családdal foglalkozni, ami nem egy utolsó dolog szerintem. És lassan az előadás végéhez érek, úgyhogy az irodalom, amit én ajánlanék nektek, az első 2 könyvet azt még annak idején a Vigbori ajánlotta nekem, őt backpacker.hu-ként ismerhetitek. Az első a Kérdés megadatik, ami a vonzás törvényét. Húha, ezt hagyom, ezt a diát, mert látom mindenki a jegyzeteiért nyúl, meg fotózza, ki is állok a képből. Szóval a vonzás törvényét elemzi ez a könyv tulajdonképpen. Néha egy nagyon picit szájbarágos, de érdemes megküzdeni vele, és a második olvasásra meg teljesen összeáll, és azt gondolom, hogy hasznos is. Én nagyon-nagyon jól tudtam használni azokat a tippeket, vagy ilyen kis gyakorlatokat, amik vannak a könyvben, és hát a filozófiát azt abszolút magamévá is tettem, illetve zárójelben mondjuk még a Titok című művet is hozzá tudnám tenni. A könyv az egy kicsit ilyen bulváros nekem, viszont van egy Titok című film is, ami szintén egy picit ilyen amerikai bulváros feelingű, de azon legalább gyorsan át lehet jutni, egy 1,5 óra. Érdemes azért megnézni, hogy is működik ez a dolog. A 4 órás munkahét az inkább az életetek szervezéséből, vagy ahhoz adhat jó tippeket. Én nekem is, az is egy fontos olvasmány, nyilván azért van itt, mert az időmenedzsment az azért azt gondolom sokunknak problémákat okoz. Ez a könyv meg nagyon jó tippeket ad egyrészt az időmenedzsmentre, illetve arra is, hogy érdemes kiszervezni dolgokat. Én most például lakást felújítottam, és hát a hálószobámat még én festettem ki, aztán elkezdtem osztani, szorozni, és rájöttem, hogy ha a nappalit inkább kifestetem mással, és én addig dolgozok valami filmemen, és azt leadom és fizetnek érte, akkor még mindig jobban járok anyagilag, mint hogyha én magam csinálom, és addig se tudok a filmen dolgozni. Úgyhogy ez a kiszervezés dolog, ez nem egy rossz dolog. Az Latán, az lehet, hogy a lányoknak annyira nem érdekes, de nem is az a lényeg, hogy kifejezetten ezt a könyvet olvassátok, inkább az, hogy ez egy önéletrajzi könyv. Zlatan Ibrahimović egy ismert futballista, aki elég nehéz családi körülmények között nőtt fel, és az ő könyvében azt szerettem nagyon, egyrészt, hogy személyes a példa, másrészt meg azt szerettem nagyon, hogy ő egy olyan karakter, aki tűzen vizen át bármi áron eléri a célját. Ez nagyon inspiráló tud lenni, hogyha látja az ember, hogy ezzel a mentalitással milyen messzire lehet jutni, már pedig ő elég messzire jutott ezzel. És akkor az utolsó az pedig a videónak a címe, amit bejátszottam nektek. Úgy látom, mindenki lefotózta, felírta. Meg lehet találni magyar felirattal, úgyhogy meg tudjátok találni. Én elnézést kérek, hogy én nem tudtam azt megtalálni. És akkor az utolsó képkocka, ez egy saját mondásom,
vagyis az egyik blogposztomból vettem, mert hogyha megvan a célotok, és hogy mit szeretnétek csinálni, akkor úgy kell küzdenetek érte, mintha az életetek múlna rajta. És ha jobban belegondoltak, tényleg az múlik rajta. Úgyhogy azért meg érdemes küzdeni, mert szerintem az én szempontomból legalábbis sokkal jobb érzés felülni egy repülőre, és azzal menni dolgozni, mint bemenni a gyárba, vagy az én esetemben én vendéglátóztam, bemenni a kocsmába, ugyanazokat a történeteket hallgatni, ugyanazokat a sztorikat átélni, tök unalmas. Amit most csinálok, az meg nem. Úgyhogy ennyi volt az én kis előadásom, nagyon-nagyon szépen köszönöm, hogy eljöttetek. További jó szórakozást kívánok a fesztiválhoz, és természetesen, hogyha van kérdésetek, akkor úgy látom, hogy maradt rá egy kis idő, és nagyon szívesen válaszolok. Ha nem itt, akkor meg kint majd privátban. Köszönöm szépen!